Eltelt egy újabb hónap a Honda CB750 Hornet nyergében, és ez is egy nagyon tartalmas időszak volt. Sokat motoroztam, gyűjtöttük a kilométereket, és most már elmondhatom, hogy átléptük a 4000-et. Nem tudom, mennyi lesz a vége, de jó lenne egy olyan 6000-et gyűjteni bele októberig. Tartós teszt egyébként azért sokkal jobb, mint amikor csak néhány napra hozunk el egy motort kipróbálni, mert ilyenkor kerülünk a legközelebb a valós felhasználáshoz. Például tesztmotoron eddig én még soha nem zsíroztam láncot. Általában nem szoktam láncot kenni, mivel a saját motoromon, a Street Glide-on szíjhajtás van. Előtte Moto Guzzi Kalifornián volt, azon pedig kardánhajtás volt, úgyhogy akkor sem kellett ezzel foglalkoznom. A tesztmotorok meg olyan rövid ideig vannak nálam, hogy az alatt általában nem kell kenni a láncot. Szóval egyáltalán nincs a fejemben az, hogy ez egy rendszeres tennivaló lenne a motoroknál. Így aztán, mikor Birge visszahozta a Hornetet a nyaralásom után, azzal, hogy hát ráférne egy mosás, akkor beugrott, hogy ha lemosom a motort, akkor a láncot is meg kell majd tisztítani, ha pedig megtisztítom a láncot, akkor azt újra kell olajozni. Mivel azt sem tudtam, hogy milyen láncspré kell hozzá, telefonos segítséget kértem, és kaptam is a Motorex kenőanyagok hazai forgalmazójától. Egyúttal elláttak a megfelelő termékekkel is, így most már van itthon lánctisztító sprém, van láncolajozóm, és van egy ilyen kisebb tartály is, amit újra tudok tölteni, és tudom vinni. Így aztán el is helyeztem a kis táskában a motoron. Azt fontos tudni, hogy a lánchajtással rendelkező motorkerékpároknál, amilyen például ez a Honda CB750 Hornet is, a lánc élettartamának meghosszabbítása érdekében fontos a lánc rendszeres ápolása. A rendszert nagyjából olyan 500-800 kilométerekben szokták meghatározni. Azt is szokták mondani, hogy mondjuk 2 teli tankolás után érdemes befújni, de ha esőben vagy sáros úton motorozunk, akkor érdemes a tisztítást és a kenést ehhez igazítani. Ugyanígy a motormosás után is ajánlott a lánc újra zsírozása, főleg, hogyha nagy nyomású tisztítóval verettük le róla a szennyeződést, akkor ez leszedett róla mindent. Tehát mielőtt tovább használtam volna a motort, lemostam, megtisztítottam a láncot és újraolajoztam. Mindez egyedül nem volt olyan egyszerű, mivel a Hornetten nincsen középsztender, így nekem kellett tologatnom a kertben egyedül, de szerencsére a Hornet elég könnyű, mindössze 192 kg, tehát ezt azért bárki meg tudja csinálni. Kisebb szakaszonként toltam előre, és befújtam a láncot körbe-körbe. Ezután a nyár végében még belefért egy-két rövidebb gurulás. Mentünk a telekre, volt egy kis motorozás a városban, de aztán beköszöntött a szeptember, és elkezdődtek a dolgos hétköznapok a Hornet nyergében. Az első szeptemberi program, amin a Hornettel részt vettem, az a Pető Intézeti Gyerekek évnyitó motoros felvonulása volt. Ide elmentem a Hornettel, igaz, hogy utast nem vittem, ráadásul a hátsó táskát is fent felejtettem, de sikerült egész jó felvételeket lőnöm a felvonulásról, a videót meg tudjátok nézni itt a YouTube csatornánkon. Egyébként, hogyha még eddig nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornánkra, illetve csatlakozz a csatorna tagjainkhoz, hiszen ők sokkal hamarabb megnézhetik a feltöltött videók, és más egyéb előnyökkel is jár, hogyha csatornatag vagy. Mivel ez végül is egy teszt, azt el kell mondanom, hogy nagyon élvezem a motorozást a Hornetten. Igaz, ennek kicsit más a státusza, mint tavaly a Honda CL500 Scramblernek, így aztán ritkábban jut eszembe csak úgy felülni rá és ide-oda rohangálni. A CB750 ugyanis egy nagy motor. 750 köbcenti, 90 lóerő, szóval erre már nem ülök fel csak úgy megfelelő öltözet nélkül. Ha meg már úgyis be kell hozzá öltözni, akkor inkább hosszabb utakra megyek vele.
Esküszöm, izzalat a tenyerem a motoron, úgyhogy tuti be van kapcsolva a markolatfűtés, úgyhogy már félre kellett állnom, mert nem bírom tovább. De nézzük meg, hogy mi van. Biztos nem állítgattam semmit, itt kell a menübe bemenni. Jól éreztem. Rendesen meleg a markolat. Jó, hát ez télen lehet, hogy jól jönne, de most ezt nem kérem, köszönöm. Mondjuk már mentem egy 50 kilométert, így kemény volt. A kanyarokat egyébként nagyon szereti, és a háromféle menetmódnak köszönhetően kezdőknek és tapasztalt motorosoknak is tökéletes választás lehet. Az esőmódot eddig még nem próbáltam, mert szerencsére nem volt eső. A városban a sima road módot használom, mert itt hosszabbak a sebességfokozatok, és nem kell annyit váltogatni. A sportmódot azt meg az autópályán használtam eddig. A különböző közösségi média felületeimen sokan kritizálták ezt a Hornetet, amiatt, hogy mindössze 2 hengeres, mert hogy a régi Hornet az sor 4-es volt, és az mennyivel jobb volt. Az valóban igaz, hogy teljesen más volt a karakterisztikája a régi Hornetnek, hiszen a sor 4-es motorok azok sokkal sportosabbak, és nem véletlenül a sportmotorokban is jobban szeretjük azokat, de azoknak, akiknek nem tetszik ez a sor 2-es motor, üzenem innen is. Valószínűleg a Honda mérnökei is jobban örültek volna, hogyha nem kell az Euro 5 plusz károsanyag kibocsátási normák miatt újra tervezniük az egész modellpalettát. Más gyártók ezt úgy oldották meg, hogy kivonták a forgalomból azokat a modelleket, amik nem feleltek meg az európai normáknak, de a Honda nem ezt tette. Úgy tűnik, a Hornet egy örök darab, a Hornet élni akar, és továbbra is töretlen a népszerűsége, annak ellenére is, hogy már csak 2 henger van benne. Egyébként az autópálya nem lett a kedvencem ezzel a Hornettel. Ha csak tehetem, kerülöm a pályázást, de azért vannak olyan helyzetek, amikor gyorsan szeretnék eljutni valahova, és ez a legjobb megoldás. Mivel egy naked bike-ról beszélünk, nincs rajta szélvédelem. Ráadásul magas is vagyok, így túl nagy felületen ér a menetszél. Ha pedig a szél is fúj, kapaszkodni kell rendesen. Hosszabb út után a nyakizmaim masszírozásért könyörögnek. Egyébként a gyerekek is ritkábban kéreckednek fel hátra a Hornetre. Miután a lányomat hazahoztam a telekről a CB750 hátsó ülésen, közölte, hogy az ülés kemény és kényelmetlen, pedig mindössze 50 kilométert kellett rajta ülnie. Összességében ismét egy szuper hónapot töltöttünk el a Hornettel. Már csak abban reménykedem, hogy az indián nyár hoz még néhány szép meleg napot, amikor motorozni lehet. Mondanám, hogy ha nem, akkor legfeljebb kipróbálom az esőmódot is, de azt a szívem szerint inkább kihagynám, ha lehet. Hogyha bármi kérdésed van a Honda CB750 Hornettel kapcsolatban, akkor írd meg hozzászólásban, megpróbálok válaszolni rá. És hogyha szeretnéd követni az élményeimet a Hornet nyergében, vagy kíváncsi vagy más motortesztekre női motorosok szemszögéből, akkor iratkozz fel a csatornánkra. És hogyha szeretnéd megnézni hamarabb a motortesztjeinket, illetve a tartalmainkat, akkor csatlakozz csatornatagjainkhoz. Számtalan előnnyel jár, nem csak hamarabb láthatod a videókat, hanem például kedvezményt is biztosítunk a Charm Shop webáruházban a csatornatagok számára. Remélem tetszett ez a videó, ha igen, akkor dobj egy lájkot, és oszd meg azzal, akit érdekelhet. Sziasztok!